Szépen a szőkenő és a piroson. Még a piroson nyomják teligázzal a hárman. A gyorshajtó sorsa, hogy baszhatja be a féket. Itt állnak a piroson áthajtók is. Piroson, még egy motoros is, még egy autós telébe, BMW-s. Meg lesz a 3 pirosba áthajtó. Megáll. És tök nyugodtan átmennek. És láthatjuk, egyszerre vált pirosra a gyalogos és a autós lámpa. Úgyhogy ezek mind szépen. Mi volt ott? Vénfasz.